Gyorsabb vacsora, mint egy gyors meleg szendvics. Ez egy egyszerű sonkás meleg szendvics. A poréhagyma zöldjét beleszórom, egy kis sajtot is beleszórok. Természetesen megy bele a sonka, megy bele egy kis vaj, sőt, még egy kis vaj. Teszek hozzá egy kis vaj, 3 vaj, szórom egy kevés vaj, összerakom a gépet, és vaj. Az elkészült krémet egyszerűen rákenem. Jó vastagon, mert úgy szeretem. Egy kis füstölt sajttal megszórom. Megy a sütőbe, már csak 8-10 percet kell várnom. 7 perc telt el. Kész a szendvics. A körettel sem kell sokat bíbelődni. Oda szórom a hagymát is, és egyben meg is díszítettem.